Így is lemondanák. De mindenki keresztül megvan. No, kezdjem én. Persze, az a tiéd. Nem biztos, lassan, nézzek, aztán csak bele. Nem, ez pont a botié. Pont a botié. Na. Jó, meg még korsó. Na papa, te is menjél. Hű. Hát de nincs már ezt az, azt nem mutatni, már ugye elmondott. Hoppá. A közös ajándék, közöstől közös. Na, olvasod el a nevedet? De olvasszam, hogy József. De elolvasztam. De mi már nem lehet kapni ezt a cerút? Nem. Sért, ez már egy elavult. Mi történt? A bújasszak próbálja. De nekem itt a szeretet. Apádnak a bújasszak, olvasni kell, ez a könyvet kapott, papa. Na ki? Papa. Nem vagyok elég búja. Legyen. Papa, ez közös. Nézd, mi van. Gyere már engem is vegyél, hát nem lesz a reggel. Hát de gyere, Úgy vegyél el. Jó. Hát erről beletrapáltak. De nem csak az arcomat. Az ajándékot vett. És van ez így. Ha jó, az elég. Kínálható.